A gondoskodó szakmák több mint 10 000 dolgozója, elsősorban nővérek és ápolók tüntettek kedden Belgium fővárosában az alacsony bérek, a romló munkakörülmények és a szektor általános rossz helyzete miatt. A fő üzenet az, hogy több nővért kell felvenni, és a szakmát vonzóbbá kell tenni, hogy legyenek fiatalok, akik átveszik tőlünk a stafétát, mondja ez a nővér. Mert emellett a foglalkozás mellett elég nehéz, stabil családi életet kialakítani. A koronavírus válság Európa szerte felszínre hozta az egészségügyi ellátórendszer problémáit, és további terhet rakott az egészségügyi dolgozók vállára. Emiatt sokan elhagyták a pályát, és Belgiumban is jelentős szakemberhiány alakult ki, amelyet csak a maradók túlmunkájával lehet kompenzálni. A kormány ugyanakkor a költségvetésben semmilyen támogatást nem irányzott elő a probléma megoldására.